Szóval az ember életében egyszeres csak 60 éves, mint én is, és hát majd holnap, de hát már ma elkezdtem. A lényeg az, hogy vettem pár finom sört. Már kezdtem egy ilyen gyenge sörrel, a Lafite Blonde mexikói és Egyesült Államokbeli exportsörével, ami 13,5%-os alkoholtartalmú, és igen finom. Akkor vettem mellette, még van belőle még egy, meg van a normális 6,5%-os. Vettem ezt a Palm, ez egy nagyon olcsó sör, ez ilyen pihentető, mit tudom, ilyen boxolóknak 2 menet között, ez csak 5,2%-os, hát ez is erősebb mondjuk, mint a német meg az átlagsörök. Akkor a kedvencem, a Abbi Trippel, hát ez mutatom mindjárt a kamerába, ez egy 8%-os sör, ha megtaláljuk, hogy hol van. Valahol ott van 8%-os, és hát ez egy középkategóriás sör Belgiumban. Szóval a belga, ez nem csak jó ízt csinál neki, azért a söröknek vannak erejei is. Ha azt nézzük, Magyarországon 3%-os söröket is árulnak sokat, szóval ezek nem azok a sörök.